Oké, akkor szeretettel köszöntök mindenkit ezen a kulturális és nyelvi kvízjátékon. Nézzük meg, hogy mivel kezdünk. Néhány információ következik. 20 kvíz kérdést hoztam nektek, 4 nagy témáról fogunk beszélgetni. Ilyen például a nyelv, a kultúra, a földrajz és a történelem. Beszélgetni fogunk magyar ételekről és italokról is. Arra kérlek titeket, hogy a válaszokat, A, B, C válaszokat majd a chatbe írjátok be. Jó? Jó. Mutatom, hogy hogyan. Itt lesz az első kérdésünk. Az első téma, vagy témakör az a nyelv és maga a nyelv és nyelvtan lesz. Nyelvtani kérdéseket is hoztam. Mi a helyes fordítása annak, hogy I love Hungary? Ehhez fogok nektek indítani egy rövid visszaszámlálót, egy órát. Bocsánat, ezt nem állítottam fel. Hogyha megtalálom. És körülbelül 30 másodpercetek lesz arra, hogy a kérdést elolvassátok, és a chatben válaszoljatok majd a kérdésre. Jó, egy pillanat, és látni fogjátok az időzítőt. 30 másodpercünk lesz erre. Tehát mi a helyes fordítása annak, hogy I love Hungary? Jó, indítom az órát. Lehet gondolkodni. A verzió, szeretem Magyarországot. B verzió, imádom a magyarokat. Vagy C verzió, Magyarország szép. Melyik lesz a helyes válasz? A, B, C. Nagyon könnyű. Az első kérdés egy bemelegítés. Lassan lejár az időnk. Nézem is, hogy mit küldtetek a chatben. Úgy látom, hogy mindenki jól válaszolt, hiszen az A mondata helyes, szeretem Magyarországot. Ez nagyon könnyű volt. Nézzük a következőt. Mit jelent a magyar esik, mintha dézsából öntenék kifejezés? Mit jelent a magyar esik, mintha dézsából öntenék kifejezés? Látjátok az A, B, C verziókat angolul. Ez az időjárásról szól. De mit jelent pontosan? Indítom az órát. Esik. Talán ez egy kicsit segít. Esik. De mi esik? Igaz? Oh, let's not be. Sorry. Nem mondjátok el, nem mondjátok hangosan, csak a chatbe írjátok be. Ha arra gondoltok, hogy van egy ilyen kifejezés magyarul, hogy esik az, mit szoktunk tanulni általában iskolákon az időjárásról? Esik az eső, a hó? Oké. Nézem a csetet, hogy hányan találtátok el. Aha, sokan arra gondoltatok, hogy B, the sun is shining brightly, de Mondtam. látok C-t is, it's raining cats and dogs. Azt kell, hogy mondjam, hogy a C válasz lesz a helyes. Tehát esik, mintha dézsából öntenék, az azt jelenti, hogy esik az eső. It's raining cats and dogs. Sok-sok eső esik. Oké. Ha eltaláltátok, akkor ez még egy pont, 2 pont. Nézzük a következőt. Harmadik kérdés. Melyik szó jelentése cheers magyarul? Hát talán nem olyan nehéz, ha tudjátok, hogy mondjuk azt, hogy ö, ha látjátok A, B, C válaszaink közül a viszontlátásra, ezt gyakran megtanuljuk az első órán, de el is indítom az időt. Egészségedre, hát ez egy nagy kedvenc.
Nem könnyű kiejteni, és a C verzió a köszönöm. ABC, melyik lesz helyes? Lejár az időnk, és itt nézem a chatben, hogy mit küldtetek nekem. Sokan a B választ jelöltétek meg, és ez a helyes egészségedre magyarul, ez azt jelenti angolul, hogy cheers, egészségedre. És közben látom, hogy többen vagyunk, hál' Istennek egyre többen vagyunk, örülök, hogy csatlakoztatok. Nézzük a negyedik kérdésünket. Ez egy nyelvtani kérdés, kicsit grammatikai nyelvtani, vagy inkább kiejtéshez kapcsolódó kérdés. Melyik magyar betűt ejtjük az angol nyelvben hanghoz hasonlóan? Jó, tehát az angolban a hanghoz hasonlóan. Itt nem is olvasom, csak megkérdezem, hogy az A, a B vagy a C válasz lesz a jó. Melyik betűt ejtjük hangként? Jó, és indítom is az időt. 30 másodperc. Például ilyen szavak a csiga, vagy a lecsó, vagy csók, ABC válasz. Melyik lesz a jó? Itt a csé hangot keressük. Oké, lejárt az időnk. Nézem a chatben, valaki az átjelölte. Mindenki. Mindenki. Valaki a C-t mondta. A helyes válasz az A válasz, a csé. Ez a csé betű magyarul. Ha ismeritek az ABC-t, akkor ez lesz a csé hang, amit az angol nyelvben is, például cheers, angolul is csének ejtünk. Nagyon jó. Ötödik kérdés következik. Mit jelent az, hogy jó étvágyat? Mit jelent a jó étvágyat kifejezés? Indítom is az órát, az időt, mert ez nagyon könnyű szerintem. Ha tanultok már egy ideje magyarul, akkor tudjátok, hogy mondjuk azt, hogy have a nice day, vagy hogy mondjuk magyarul azt, hogy enjoy your meal, vagy hogy mondjuk azt, hogy good luck. Jó étvágyat. Köszönöm szépen. Nézem a chatben, hogy milyen válaszokat küldtetek. Itt látok C, B, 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 A, B. Így van. Tehát a jó étvágyat egy kicsit trükkös volt, mert a jó azt jelenti angolul, hogy good, de nem good luck, nem sok szerencsét, jó szerencsét, hanem enjoy your meal. Jó étvágyat. Enjoy your meal. Ez volt a helyes válasz. Tehát a B. Hatodik kérdés. Itt már a történelem témaköréből hoztam nektek kérdéseket. Jó, nézzük meg, hogy melyik évben csatlakozott Magyarország hivatalosan az Európai Unióhoz. Na hát egy trükkös kérdés. A. 1999, B válasz 2004, C válasz 2010. Nézzük, indul az óra. Melyik évben csatlakozott Magyarország az Unióhoz? Ha segítségre van szükségetek, tudjátok az internetet kérdezni, a Google nagyszerű segítség ebben, lehet egy kicsit csalni, utána nézni az interneten. Köszönöm szépen, és akkor lássuk a válaszokat. Mindenki a B-t
jelölte meg. Abszolút, a B a helyes válasz. Magyarország 2004-ben, nagyon régen, több mint 20 évvel ezelőtt, 2004-ben csatlakozott az Európai Unióhoz. Szuper! Hetedik kérdésünk, ki volt Magyarország első királya? A. Hunyadi Mátyás, B. Szent István, C. Kossuth Lajos. És az óra indul. Ki volt Magyarország első királya? Kíváncsi vagyok, hogy hányan tudják majd a helyes választ erre a kérdésre. A, B vagy C válasz lesz-e a jó? Lejárt az időnk. Nagyon sokan B választ adták meg. Sőt, úgy látom, majdnem mindenki volt egy C is, akkor segítek, Magyarország első királya Szent István volt. Jó, Szent István volt. Ha Budapesten jártok, akkor a Hősök terén lehet látni a szobrát. Jó, tehát Szent István volt a magyarok első királya. B válasz volt a helyes. Nyolcadik kérdés, még egy kicsi történelem. Melyik birodalom uralta Magyarországot 1918 előtt? A. Oszmán birodalom, B. Osztrák-magyar monarchia, ez lehet ismerős nektek a történelemből, vagy C. Római birodalom. Indul az óra. Melyik birodalom uralta Magyarországot 1918 előtt? Talán ez egy kicsit nehéz kérdés, de ha visszagondoltok arra, hogy régebben Magyarország egy sokkal nagyobb ország volt, melyik lesz a jó válasz? A, B, C. Remélem, hogy mindenki írt egy betűt a chatbe, és elég jó válaszok születtek, mindenki a B-t jelölte meg, tehát ez az osztrák-magyar monarchia volt. Nagyon jó. Nagyon jók vagytok történelemből, úgy látom, kifejezetten magyar történelemből. Oké. Okay. Még egy kicsi történelem. A kérdés az, hogy melyik szerződés csökkentette jelentősen Magyarország területét az első világháború után? A. Versailles békeszerződés, B. Trianoni békeszerződés, vagy a C opció Jaltai Egyezmény. Indítom az órát. Melyik volt ez a híres szerződés, híres történelmi esemény? A, B, C válasz. Melyik lesz helyes? Köszönöm szépen, nézem is a válaszokat a chatben. Nagyon sokan a B-t jelöltétek meg, és így igaz, hogy ez a trianoni békeszerződés volt, amikor Magyarország területe jelentősen csökkent, és Magyarország egy sokkal kisebb ország lett. Sajnos ez a trianoni békeszerződés volt. Tehát aki B-t jelölt, annak jár a pont. Jó, és akkor egy sokkal kedvesebb téma következik, ételek és italok. Nagyon szeretjük a magyar ételeket, szeretjük a magyar italokat. A kérdésünk a következő. Melyik étel magyar specialitás? A. Töltött káposzta, B. Zurek, C. Hagymaleves.
Jó, indítom az órát. Ugye tudjuk, hogy a magyar konyhában nagyon sok paprikát használunk, piros paprikát, sok hagymát használunk a főzéshez, káposztát is eszünk, de például a káposzta egy lengyel étel is lehet, attól függ, hogy készítik. Töltött káposzta, zurek vagy hagymaleves. Nézzük a válaszokat, és úgy látom, hogy mindenki az átválasztotta. Ez a töltött káposzta, ami egy nagyon klasszikus, tipikus magyar étel, és nagyon finom. Nagyon-nagyon finom a töltött káposzta. Oké, tehát az A volt a helyes válasz. 11. kérdésünk, vagy 12., bocsánat. Melyik magyar italt nevezik a borok királyának? Melyik magyar ital a borok királya? A. Egri bikavér, B. Tokai asszú, vagy C. Unikum. Óra indul. A borok királya. Egy nagyon finom, édes borról van szó. Ha már kóstoltatok magyar borokat, akkor talán ki tudjátok zárni azt, amelyik nem bor. Oké? Okay? Tehát itt kettő borról beszélünk, az egyik az Egri bikavér, egy híres magyar bor, a másik a Tokai asszú, és hát az unikum az nem bor. A helyes válasz a B. Nézem a chatben, hogy hányan találtátok el. Volt, aki az ára tippelt, I volt, am. aki a B-re. Uh-huh. Tehát a helyes válasz a tokai asszú. A tokai asszú nagyon finom, egy édes bor. A borok királya, a tokai asszú. A B válasz a helyes. A következő kérdésben egy édességre vagyunk kíváncsiak. Melyik édesség magyar? Magyar specialitás? A puding? Vagy a sajt torta magyar? Netán a dobos torta egy híres magyar édesség, specialitás. Óra indul. A, B vagy C válasz lesz helyes. Talán nem olyan nehéz a kérdés, biztosan sokan kóstoltátok már ezt a magyar süteményt, finom csokoládés, karamellával a tetején. Jól lássuk, hogy melyik volt ez a helyes válasz. Uh, és ez a C. A C lesz a helyes válasz, ez a dobos torta. Sok csokoládéval, sok karamellával a tetején. Ha jártok Budapesten, kóstoljátok meg a híres magyar dobos tortát. Következő kérdésünk. Mi Magyarország leghíresebb alkoholos itala? Hát ugye beszéltünk már a tokai borról, beszéltünk egy kicsit az egri bikavérről, de van egy nagyon híres magyar ital, ami borzasztóan erős, nagyon erős. Melyik lesz ez? Vodka, pálinka, vagy a rum? Elindítom az órát, kicsit lehet gondolkodni, lehet tippelni. Nagyon-nagyon erős ital. A. Vodka, B. Pálinka, vagy C. Rum. Mi az, amit már kóstoltatok Magyarországon? Nézzük meg, eddig csak ketten válaszoltak a chatben. Mire tippeltek? Hát legtöbben igen, a B-re tippeltetek, ez a pálinka, így van.
Ha jöttök Budapestre és pálinkával kínálnak, nagyon vigyázzatok, nagyon óvatosan, nagyon erős, nagyon-nagyon erős ital a pálinka. Jól van. Következő téma, vagy témakör a földrajz és városok. Jó, tehát a földrajzról fogunk egy picit beszélgetni. A kérdés az, hogy mi Magyarország legnagyobb tava? Tehát egy tóról van szó, amely a legnagyobb tó Magyarországon. A. Balaton, B. Velencei tó, vagy C. Fertő-tó. Melyik lehet a legnagyobb tó Magyarországon? Mind a három tó elég nagy, de melyik a legnagyobb? Talán nem olyan nehéz ez a kérdés, és szerintem mindenki el is találta. Természetesen az A válasz a helyes. Magyarország legnagyobb tava a Balaton. Így van. Magyarok gyakran nyaralnak, gyakran mennek a Balatonra. Jól van. Következő kérdésünk. Talán ez kicsit trükkös kérdés lesz, remélem, hogy tudjátok majd a választ. Melyik magyar várost nevezik a királyok városának? A. Debrecen, B. Sopron, vagy C. Székesfehérvár. Ez könnyű kérdés azoknak, akik Debrecenben tanulnak. Talán ez egy kicsit könnyebb, de melyik válasz lehet jó? A. Debrecen, B. Sopron, vagy C. Székesfehérvár. És bocsánat, az időt nem indítottam el. Várok egy kicsit, és nézem is a chatben. Aha, volt, aki A-ra tippelt, volt, aki B-re. Senki nem választotta a C választ? Mert hogy a C válasz a helyes. Elizabeth talán arra tippelt? Aha, nézem a chatben. Székesfehérvár. A királyok városa Székesfehérvár. Tehát a C válasz volt a helyes. Jöjjön a következő kérdés. Hol található a halászbástya? Azt gondolom, hogy ez nem nehéz. Mindenki tudja, hogy hol található, de azért nézzük a válaszokat. A. Eger, B. Budapest, C. Pécs. Eger, Budapest és Pécs gyönyörű szép városok Magyarországon, de vajon melyikben található a halászbástya? Nagyon gyorsan válaszoltatok, azért megvárjuk, hogy lejárjon az időnk. Köszönöm szépen. És akkor nézzük, hogy mit válaszoltatok. Természetesen a B válasz helyes. Budapest. Budapesten található a halászbástya. Ha jártok Budapesten, akkor mindenképp látogassatok el oda, és nézzétek meg. Nagyon szép. Rendben. Következő kérdésünk, hogy melyik folyó folyik keresztül Szegeden? Melyik folyó folyik keresztül Szegeden? A. Tisza, B. Duna, C. Maros. Két legnagyobb folyónk, magyar folyónk a Tisza és a Duna, de melyik az a folyó, ami Szeged városán keresztül folyik? Ha kell egy kis segítség, akkor nyugodtan nézzetek rá az internetre, de szerintem biztos tudjátok. Rendben, köszönöm szépen, nézem a válaszokat, és úgy látom, hogy sokan az ára
tippeltetek, és ez a helyes válasz bizony a Tisza folyik keresztül Szegeden, és a Duna Budapesten folyik keresztül. Nekünk itt a Tisza a helyes válasz. Tehát A. Nagyon jó. Következő kérdés, még egy kicsi földrajz, hogy Magyarország hány országgal határos? Magyarország hány országgal határos? 5, 7, 9. Számoljunk egy kicsit. Hány ország? Szlovákia, Ukrajna, Románia, és le is járt az időnk, nézzük a tippeket, a válaszokat. Uh-huh. Úgy látom, hogy legtöbben a B válaszra tippeltetek, tehát 7 országgal határos Magyarország, a B válasz a helyes, ugye ezek Szlovákia, Ukrajna, Románia, Szerbia, Horvátország, Szlovénia és Ausztria. Igaz, megvan mind a 7 ország, amely szomszédos Magyarországgal. Rendben. Jó, és akkor ez az utolsó kérdésünk. Magyarország melyik olimpiai sportágban kiemelkedően sikeres? A. Ultrafutás, B. Vízilabda, C. Vitorlázás. Indítom az órát. Melyik olimpiai sportágban jók a magyarok? Ha néztek olimpiát, vagy olvastok magyar sportolókról, akkor az egy kicsit segít, talán tudjátok. Ebben a sportágban Magyarország olimpiai bajnok volt, a Los Angelesben, Tokióban és Sydneyben is. Melyik ez a sport? Nézzük a válaszokat. Nagyon sokan a B válaszra tippeltetek, ez a vízilabda, így van, tehát Magyarország nagyon-nagyon jó vízilabdában, 3-szor is olimpiát tudott nyerni a férfi vízilabda csapat, ez volt Los Angelesben, Tokióban és Sydneyben, így van. Habár van egy nagy tavunk a Balaton, azért vitorlázásban még nem vagyunk olyan nagyon-nagyon jók, talán, és nem is az olimpián, de vízilabdából nagyon jók a magyarok. Oké, hány pontotok lett? Írjátok a chatbe. Jó, hogy 20-ból hány pontot értetek el? Jó, írjátok be a chatbe. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy 20-ból Elizabeth 19-et, bravo! Greg 19-et, Holly 17-et, gratulálok, nagyon jó. 17-18-szere, szuper. Uh-huh. Nagyon jó, hát akkor ez nem is volt olyan nehéz ez a kvíz, ez nagyon könnyű volt, nagyon egyszerű volt, de talán tanultunk egy kicsit magyarul, meg a magyar kultúráról és történelemről. Én köszönöm szépen. A következő esemény pénteken 21-én lesz. Jó? Ez a Poetry and Pronunciation. Ha szeretnétek, akkor csatlakozzatok újra, és találkozunk. Jó? Szuper. Ha van kérdésetek, akkor tudtak e-mailt is küldeni nekünk. Köszönöm szépen a mai órát. Sziasztok!